ezért a mai napig Tapstér a neve. Leülhetek? Megengeditek? Köszönöm szépen. Így már mennyivel egyszerűbb, mert... Oké. Amíg ezt a körmondatot elmondja, az azért... De most így akkor tengerüzökkent ezt ki. Na mindegy. Oké, szóval csocsóklub, ahol lehet csocsózni. Csocsóklub. Hol? Korzónál. Na, és ez egy kicsit az hosszabban, hogy ez mi? Ez nem Petőfi utca? Ez a Petőfi utca, és majd az Oszkapitázónál. Na ez milyen utca? Bocsánatot kérek. Ő tényleg belföldi, ő Kolozsvári. Komolyan, Kolozsvárra elségetem rá. Szóval ezeket az ilyen félig idegen jellegű kifejezések nekem nagyon furán hangzanak, és úgy igazából nem tudok velük mit kezdeni. A korzó az még, de ez a Oszkapitázó, Várás, spanyol színot. és az mit? Ja, pizzázó! Pizzázó, érted? Szóval, tudtuk korcsolyázni, mert általában a csíkiak azt mondják, hogy a kocsával születnek. Kicsit igen. Az azt jelenti, hogy megy a dupla luc és a... Mi? A luc az fenyő. Nem az, te, a kocsával. Dupla fenyő? Nem, fenyő is a kettős. Kocsijázás közben. Szóval... Hát az nem. Korzó? Az egy terasz. A korzó az egy... Nyári terasz. Mert Szatmáron a korzó az egy egész sétáló utca. Én arra gondoltam. Ez nyári kert. Ez a korzó? Igen. És ott lehet csózni. Hogy ez a neve a helynek. Igen. És ti szerettek ki csózni, esetleg tudtok? Hát nem vagyunk. Hát tudom. Pörgettek? Próbálkozunk. Milyen suliba jártok? Egyház. Egyházi. Reformátusan katolikus. Hallottam is róla. És van két ilyen suli, két nagyobb suli, hogy letekedik egymással, vagy ilyesmi? Márton is a segítő már, és egy épületben. És milyen egy katolikus iskolának a növendékének lenni? Olyan, mint annyi, hogy van mise. Minden hétfőn. Pontos nektek a vallás egyébként? És hogy fontos? Úgy, hogy vasárnap kötelező ott lenni a templomba, vagy pedig ott legbelül éreztek be? Mindkettő. Azok és mit éreztek ott legbelül? Hogy tudnak azt megfogalmazni? Komolyan? Én úgy érzem, hogy valaki ezt fordul, vagy nem tudom, valami egyedül érzem magam, vagy mi. Jóni szerettek? Nem. Az egy veszélyes történet. Református vagyok, nem tudható. Szintén úgy. Mit kerestek ki mondjuk itt egy vasba? Amikor megnéztek egy volt. Szóval igen, mit kerestek benne? Egy őszinte. Kettő. Most jó képű egy kicsit. Egy kicsit. Legalább egy kicsit. Szerelme első látásra, vagy ilyesmi? Hisznek bennem? Aha. Igen? Búcsúzik? Ha kedvet kaptál egy székelyföldi